nemzeti himnuszt éneklik a Nyúli óvoda éttermében. Több mint százan jöttek el hétfőn kora este, hogy együtt emlékezzenek az 1956-os forradalomra és szabadságharcra. Döntsd el, magyar! Mondd ki a szót! Itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság a cél szíve, a forróságtól megerett. Az 56 évvel ezelőtti eseményeket a helyi Pilinszky János iskola növendékei idézték fel az emlékezőknek, majd a térség országgyűlési képviselője mondott ünnepi beszédet. Emlékezzen velünk határtalanul és kordonok nélkül az 56 éve történt eseményekre. Büszkeség, fájdalom és hit. Kara Ákos szerint ezeket jelenti 1956. A képviselő azt hangsúlyozta, hogy ma nem élhetnénk szabadon, ha nem lettek volna az 56-os események, amivel a forradalmárok azt üzenték a maiaknak, hogy mindig minden helyzetben hinni kell önmagunkban és a függetlenségben. A legnehezebb helyzetben és a legreménytelenebb helyzetben is érdemes valami közös célért küzdeni, és a fiatalabbaknak igazán nagy tanulság az, hogyha az idősebbeknek meg tudják hallani, meg tudják hallgatni az ő beszámolóikat, azokat a fontos és igaz cselekedeteket, amivel most ez az ország nem lehetne, nem tarthatna ott, ahol tart. A nyúliak példát mutatva mindenkinek az országban és a határon túl élőknek is évekkel ezelőtt saját maguk állítottak 1956-os emlékművet itt a nemrég teljesen felújított Szent István téren. A helybeliek és a környéken élők mindig közösen emlékeznek a világ történelmében is fontos szerepet játszó forradalomra, amely évszázadokra megmutatta a helyes irányt. Az 56-os hősök előtt tisztelgők a hagyományokhoz híven hétfőn este sötétedés után is a Wittner Mária idézetével díszített emlékműnél gyújtottak mécseseket és helyezték el koszorúikat.